Sziasztok, ez ismét a Never Dying. Ebben a videóban megtudhatjátok azt, hogy mi a helyzet a Biszilics gitárommal, illetve, hogy milyen változásokon ment keresztül maga a hangszer. Tartsatok velem! Igaz bár, hogy ezt a videót a tavalyi év végére tartogattam, de mégis úgy tűnik, hogy idén év elején fogom tudni normálisan bemutatni a hangszert, illetve még annyit hozzá szeretnék fűzni, hogy idővonal szerint fogom felépíteni a gitárra való történéseket, így azon nézőim is fogják érteni, akik nem kifejezetten követik ezen jellegű tartalmaimat. De akkor kezdjük is a legelején. Maga a gitár egy Biszilics Ótláv 6-os, amit 2014 novemberében újonnan vásároltam. Csavarozott juharnyak, mahagóni test, rózsafa fogólap, 24 bund, és maga a lényeg, Duncan Designed aktív hangszedőszett. Ezt tulajdonképpen így második gitárnak vásároltam az akkori LTD gitárom mellé. 8 évvel ezelőtt rögzítettem a legelső gitárcoveremet vele, ez valahol itt fönt található. 7 éve már annak a videómnak, amikor a gyári Duncan Designed hangszedőket lecseréltem Seymour Duncan AHB 1-esre, ezt a videót pedig szintén itt valahol fönt találhatjátok. Hiába fejre állsz, akkor sem fogod belerakni. És gyárilag ezt adták hozzá. Annak pedig szintén 2 éve, hogy így egybe a gyári gitárnyakkal együtt láthattátok magát a hangszert egy Nevergreen Guitar Cover videó keretein belül. Igen, azt a videót még úgy rögzítettem, hogy ez a nyak volt még rajta. Aztán elkövettem egy elég nagy hibát, kölcsönadtam a gitárt egy olyan embernek, aki gyakorlatilag a megkérdezésem nélkül moddolgatta a hangszernek az elektronikáját. Aztán kaptam egy tippet ezen gitárnyakkal kapcsolatban egy európai és világszinten elismert, elég komoly handmade gitárgyártótól. Maga a tipp az pedig az volt, hogy ő maga meg tudná csinálni ezt a gitárnyakat, csak az drágább lenne, mint maga a gitár. Tomi akkor vette hátára az egész internetet az ideális gitárnyakat keresve, gyakorlatilag a paraméterek adottak voltak, így a gyári gitárnyakból kifolyólag. Kis idő elteltével találtam is egy ígéreteset GS vonatikon, ráadásul egész jó áron, jó fej volt maga a hirdető, és kérésre küldött egy csomó képet a nyakról, úgyhogy tényleg minden totál faszán nézett ki. És ha még idáig nem tetted volna meg, akkor iratkozz fel a csatornára, és nyomj egy lájkot is. Köszi! Így is lett, megérkezett a megrendelt gitárnyak, amit ugye fel is raktam, szerintem egyébként tök jó lett. Akkor szembesültem ugye egy olyan problémával, hogy a gyári Biszilics hardverek hát nagyon erősen nekiálltak korrodálni. Én pedig akkor döntöttem úgy, hogy le fogom őket cserélni, de hogy tulajdonképpen mindet. A méretek adottak voltak, nekem gyakorlatilag csak a márkát kellett kiválasztanom. Én úgy voltam ezzel a dologgal, hogy túl drága hardvereket sem akartam venni, tekintve, hogy komplet hardware cserén gondolkoztam, és azért a gitáron van egy pár, úgy nem mellesleg, viszont a túl olcsót sem akartam választani, mert nem az volt a célom, hogy 2 éven belül lerohadjon minden hardware a picsába a gitárról, ezért választottam egy jó kis arany középutat, ami se nem olcsó, se nem drága, és egy általam igen ismert márkát választottam, ami nem más, mint a Goto. Össze is állt a gitár, nekem pedig annyi dolgom volt, hogy találjak egy olyan embert, aki normálisan be tudja állítani magát a hangszert, hát ez egy nyakcsere, illetve hardware csere is volt, tehát nem ártott egy normális beállítás. Csak hamar megtaláltam a megfelelő embert a beállításra, ráadásul itt Dunaföldvár 30 km-es vonzás körzetén belül, és hogyha minden jól megy, akkor az idei évben őt is, illetve a hangszerboltját is megismerhetitek egy videó keretein belül. Ő pedig arra hívta fel a figyelmemet, hogy az új nyak az valamennyivel hosszabb, mint ugye a régi, tehát az intonáció állítás egy kicsit nehezebb volt rajta, de még normálisan kivitelezhető lett. Ott viszont én hibáztam konkrétan abban, hogy nem említettem azt, hogy az elektronika is átvizsgálásra szorulhat, mert nem feltételeztem semmilyen ilyen jellegű problémát. Aztán csak hamar kiderült, még ott erősítőre dugva, hogy igen, vannak problémák, az is elhangzott, hogy hagyjam ott beállításra, meg ilyesmi. Én pedig úgy voltam vele, hogy hát mivel én raktam bele tulajdonképpen azt a hangszedőszettet, tehát gyakorlatilag egy ilyen beállítás
hangosítást én magam is ugye tudok házilag eszközölni. Hazaérve rögvesnek és láttam az elektronika átnézésének, hát rengeteg kábel volt benne, tehát rengeteg plusz kábel volt magában ugye az elektronikába. Úgy nézett ki, mint egy spagetti, hogyha úgy tetszik. Arra jutottam, hogy ne kell egy picit a kábelhosszakat kurtítani, mondom, nem kell ilyen sok vezeték ebbe az elektronikába, szerintem ilyen több mint fél méter plusz kábelt kivettem belőle ugye akkor. Minden tök faszán összeforrasztottam a gyári rajz alapján, de valamiért a hídi hangszedőből rohadtul nem akart érkezni semmilyen jellegű jel. És már végső elkeseredésemben, mert tényleg már nem tudtam, hogy konkrétan mi van, így a hangszerű keretcsavarokat így felvettem, és csodálkozva láttam, hogy bizony a vezeték, tehát a csatlakozója nem volt rádugva konkrétan a hangszedőre. Én nem is értettem azt, hogy milyen életkörülmények között húzunk le egy random vezetéket egy működő hangszedőről, de végeredményként senkinek sem fogom kölcsönadni ezen túl a gitáromat. Aztán történetünkben elérkeztünk a jelenig, ugye össze is állt maga a gitár, nem néz ki rosszul, tényleg nem az volt a célom, hogy egy új gitárt akartam ebből csinálni, tehát hogy ugyanúgy vannak rajta karcolások, meg ilyesmik, hardverekről meg mindjárt lesz majd egy pár ilyen közeli, hogy mégis hogy néznek ki ezek a hardverek. Tulajdonképpen a gitárnak a hangja sajnos nem tökéletes, mert a legvastagabb húrnak a megpengetésénél, ezt egyébként cleanbe, illetve interfészen lehet hallani, hogy olyan, mintha itt az erősebb pengetésnél van, olyan, mintha túl sok lenne a gain, vagy betorzítaná a hangnak a legelejét. Tehát itt ez biztos, hogy valami beállítási hiba, tehát ez egyértelműen valami ilyesmire utal. Tulajdonképp játszható a hangszer, ilyen gitározós live-nál, meg ilyesmire biztos, hogy fogjátok is látni, de mindenképpen az a célom, hogy tavasszal egy hangszerész átnézze ezt a gitárt. Mindenképpen az lenne a célom, hogy a lehető leggyorsabban összeálljon a gitár, mert komoly terveim vannak idénre vele, nem csak gitározós live-ok, gitárcoverek, sőt én már azt is tudom, hogy mi lesz a legelső cover, amit rögzíteni szeretnék ugye ezzel a gitárral, ami tulajdonképpen egy játéknak a menüzenéje, tehát nem kell egy nagyon hosszú coverre számítani, de szeretném normális minőségbe ezt rögzíteni, hogyha egy mód van rá. És így megkezdve a hardware mustrát, én elsőként ugye a hangoló kulcsokat szeretném kiemelni, ezek Gotoh hangoló kulcsok, rohadt jól néznek ki, egyébként hátulról is, mindjárt meg is mutatom. Ezek nem a satus hangoló kulcsok, ezek még az Alla Nature sima hangoló kulcsok, illetve ami még cserére került, az a satu. Igen, és akkor mindjárt meg is fordítom, nem tudom, hogy mit fogtok ti konkrét belőle látni, hogy néznek ki ezek a hangolókulcsok. Szerintem rohadt jól bele van írva, hogy Gotoh, rohadt menőn néznek ki egyébként. Na, így már mondjuk ti is látjátok. Igen, tehát ezek a Gotoh hangolókulcsok kurva jól néznek ki egyébként, úgy megjegyzem. Így néz ki ugye maga a fej, illetve a nyak. Hát a nyak esetében rohadtul tetszenek ezek a pozíciójelölők, tehát rohadt jól néz ki ez a cápafog berakásos história, illetve még a fej esetén egy annyit szeretnék még megjegyezni, hogy igen, áttettem a BC nyakról ezt a lemezt, tehát a nyakmerevítő pálcának ugye a takaró lemezét. Így néz ki hátulról a gitártest, a nyaki lemez az erősen cserés volt, ez most jelenleg szintén Gotoh, úgyhogy körülbelül. Hát igen, a hangszerőket őket ismeritek, itt a hangszerő keretcsavarok voltak ugye lecserélve, azokat már mindenképpen le kellett cserélni, mert már totál le voltak korodálva, nagyon-nagyon kusztustalanul nézett ki, illetve a húrláb, ami szintén Gotoh márkájú, egyébként rohadt jól néz ki. Húrperselyek, igen, ők is le lettek cserélve, ők is Gotoh márkájúak, a potméter sapkák is le lettek cserélve, ők is Gotoh márkájúak, gyakorlatilag egyedül a váltókapcsoló az, ami nem volt itt cserélve. Na, a jackalzat, illetve vannak a tálcája is ugye cserélve lett, illetve a gitárpántnak az akasztó gombja is cserélve lettek, mind a három szintén Gotoh márkájúak.
De hogy kicsit az anyagiakról is beszéljünk, ezen gitárnak a felhardverezése, ezen jelenlegi hardverekkel az új nyak, illetve a beállítatás, az körülbelül 150 000 forintba került, aminél tudom, nagyon sokan nyeltek egyet, hogy hú, bazd meg. Igen, én megértem azt az észjárást is, aki azt mondja, hogy hülye vagy, van 150 000 ilyen célokra, akkor add el a gitárt, dob hozzá 150-et, azt vegyél egy új gitárt. Igen, ezt a végletet is meg tudom érteni, viszont én szeretem ezt a hangszert. Persze, meg tudod te azt csinálni, oké, kiválasztod a hardvereket, elviszed egy hangszerészhez, faszán be fogja állítani, meg minden, felrakja a hardvereket, akármi, de azt ő csinálja, basszus, nem te. Tehát, hogy ezeket én cseréltem le. Tehát én forrasztottam az elektronikát, már amilyen lett, olyan lett, mindegy, nem ez a lényeg, de a hardvereket én cseréltem le. Hát még a hangszerőszettet is én cseréltem le ezen a gitárom. Tehát tulajdonképpen a satút, a hangolókulcsot, a hurperselyeket, gyakorlatilag a hangszerőkeret csavarokat, gyakorlatilag itt mindent én cseréltem rajta. Ezt én el tudom mondani, hogy nekem már van tapasztalatom ilyen téren. Ha most ezt elviszed hangszerészhez, neki jó, hogy van tapasztalat a hangszerész, basszus, tehát hogy ez egyébként egy tök jó dolog. Mindenképpen tavasszal egy normális beállítatás az játszani fog, és akkor már viszont azt lehet mondani, hogy 100%-os maga a hangszer, valószínű, hogy így is fog történni, már kiszemeltem egyet, egy nagyon hozzáértő hangszerészt, akiről csak jókat írnak az interneten, úgyhogy valószínű, hogy utána fognak elkezdődni a gitárcoverek interfészen, mindennel, belőtt hangzással, amit el tudtak képzelni, úgyhogy idén is megér a Never Dying vloggal tartani. Ennyi volt az elti videóm, hogyha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, és csatlakozz a követőkhöz, hogy legközelebb se maradj le az ugyanilyen videómról, illetve, hogyha hatalmas istenkirály vagy, és támogatni szeretnéd a csatorna működését, arra pedig ott a csatorna tagság. Szép napot, szia!